Palotaszéken több éve indult a kezdeményezés, ami során Bozsolik Róbert polgármester minden évben felköszönti a település legidősebb lakóit. Hosszú évek óta, október 1-én Bátaszéken is megemlékezünk az idősek világnapjáról. Nem kötelességből, hanem szívből és szeretetből, hiszen azt gondoljuk, hogy mi fiatalabb generáció sok mindennel tartozunk az idősek számára. És ezen a napon köszönetet tudunk mondani azért a sok-sok önzetlen munkáért, amit családon belül tettek és tesznek a fiatalabb generációkért, és amit tesznek egy közösségért, mint Bátaszék közösségéért, hiszen az ő kezük munkája nyomán alakulhatott úgy ki ez a település, ahogy jelen pillanatban kinéz. És azt gondolom, hogy ha máskor nem, akkor idősek napján ezt mindenképpen meg kell köszönjük. Azt gondolom, hogy nagyon sok olyan tapasztalat van az ő birtokukban, amire még nekünk nagyon nagy szükségünk van, ezért igyekszünk is őket a város életébe bevonni, és hála jó Istennek sok olyan szervezetünk és társadalmi közösségünk van, ahol sok idős részt vesz a közösségi munkába, nagyon nagy szükség van rájuk. Mai nap egy kis műsorral kedveskedett a gondozási központ is, fiatalabb generációk különböző produkciókkal próbálták egy kicsit vidámabbá tenni ezt a napot, és megköszönni mindazt, amit értünk tettek. Kis Szilvia, a gondozási központ idősek klubjának szakmai vezetője számol be a rendezvény szervezéséről. Idősek világnapja alkalmából egy kis műsorral, illetve vendéglátással köszöntöttük az időseket. A helyi zeneiskolából, óvodából, iskolából érkeztek gyerekek, akik verssel, zenével és tánccal örvendeztették meg a klub tagjainkat. Műsorunk végén pedig dolgozóink által készített ajándékokkal láttuk meg őket. Mindig kell a játékosság, és vidámnak kell lennem, nem öregszik meg a lelke, még játék kell bennem. Gyerek, szeretnék maradni, ameddig csak élek, megismerni árnyékomat, amitől még félek. Mikóczi Jánosné, a Napsugár Nyugdíjas Egylet vezetője is meghívást kapott az eseményre. Én már a 6. éve, nagyon jó kis csoportunk van, általában meg részt veszünk különböző rendezvényeken. Mi is szoktunk fellépni, például már most hivatalosak vagyunk a 70 éves nyugdíjas klubnak az adventi műsorára. Itt ma nagyon szép kis napunk volt, nagyon szép volt, örülünk és köszönjük a meghívást a polgármester által. Itt összejönnek olyan emberek, akik néha nem is találkoznak, de mégis megörülünk egymásnak. Talán egy kicsit vidámba az arcunk is, jobban ragyog a szemünk is, örülünk egymásnak, hogy még el tudunk jönni. A mai rendezvény nagyon szép volt, nagyon összetett is, nagyon a hegedű művészet, az óvodások, a kis aranyos kis, nagyon kis aranyosak voltak. A versmódon minden egybekötve nagyon egy összefogott kis műsor volt, és megajándékoztak egy kis kedvességgel az idősek is, meg kis édességgel, édességhormonnal mondhatnám, úgyhogy én örülök, hogy eljöttem, és ahhoz képest szerintem egész jó létszámmal megjelentünk. Gyönyörű napunk is van, őszi napunk van, nagyon köszönjük, úgyhogy az idősek világnapján október 1-e, ez egy gyönyörű ünnep számunkra, mert még megértük, és szeretnénk még sokáig megérni. Mint ahogy mondta a polgármester, hogy igen, a fiatalok tőlünk tanulnak. Hát igen, mi már benne vagyunk a korba, igen. Mi jó fogják énekelni ezt a dalomat? Mi jó, akik mind találva érzik magukat? Harcba hívott gyermekeket hallgatjára, hallják hát az állás. Szebe Jánosné is részt vett az ünnepségen, valamint háláját fejezte ki a szervezőknek. Nagyon nagy örömmel tölt el, hogy ennyire törődnek az idősekkel, hogy műsort is rendeznek nekik. Nagyon jó érzés, és hogy mennyi munka van mögötte, azt leginkább azok tudják, akik elkészítették, és a legkisebbtől a nagyobbig, legnagyobbakig.
mind magukat adták teljes szívvel. Ez egy nagyon gyönyörű esemény, és nagyon jól tudni nekünk időseknek azt, hogy vannak mögöttünk. Nem vagyunk egyedül, akkor sem, ha egyedül maradunk magunkra. Mert mindig van, aki gondol ránk.